A legfontosabb célunk az, hogy a civil javakat védjük az árvíz veszélyhelyzettől, illetve így a civilekkel, önkéntesekkel együttműködve a Magyar Honvédség egyik alapvető feladatát, ugye a katasztrófavédelmi feladatokat, veszélyhelyzetekben való reagálást ellássuk. Két munkacsoporttal dolgozunk itt kint, a vízügy iránymutatásai alapján igazából 1,5 kilométeres szakaszon töltjük a zsákokat és építjük föl, ahogy említettem is a vízügynek az iránymutatásai alapján. Jelenleg itt a jobb szélső szakasz, az a hosszabbik szakasz, itt már nagyrészt végeztünk a munkálatokkal, itt maximum már csak erősíteni kell, illetve egy kicsit javítgatni. A túloldali szakaszon pedig ott még egy sort fel fogunk helyezni a zsákokra, illetve ott is megerősítjük majd az eddigi munkálatokat. Azt mondták a vízügyi kollégák, hogy nagyon jól haladunk, tegnap is nagyon jól dolgoztak a katonák. A helyiek nagyon kedvesek voltak, nagyon örültek nekünk, nagyon segítőkészek, együttműködőek. Látszik rajtuk, hogy örülnek, hogy itt vagyunk és segítünk nekik.